Hát nem, hát csak ilyen izé. Hello! Na, menj már be. Gyere, fúrógép. Nézzétek itt a fúrógépem. Na, előbb menjünk le a víz alá. Hol vagy? Így nézzétek. Nem esik. Nem esik az eső, te. Nem is esik, ez csak terát. Na, gyere. Nézzétek. Fúrógép, fúrógép, fúrógép. Fúrógép. Megyünk a mennybe. Megyünk a mennybe. Wow, mint a béka. Na most én jövök. Wow, fúrógép, fúrógép. Oda nem nézhetek be. Nézzétek. Te oda be sem férsz. Ide jó pörög, pörög. Papa. Melyik a kedvencünk? Tudtam. Jó, már. Hol a levegőbe? Nem vagy a levegőbe. Ja, dehogy nem, te vagy a Sonic. Nézzétek, így megy a Sonic. Hol van? Hol van? Na, megyek. Menj már fel. Én nem tudok menni. Ez meddig pörög?